Már lesz bekapcsolva, aztán bölök. Amúgy általában az amerikaiak sokszor B8-osak. Az amerikai. De nyilván Most nem jöttem rá, hogy amerikai te. Nyilván a BMW is az. Nagyon jó motor, de a BMW-ben általában sorhat megy. Hát, ugye, fülem. Hoppá! Csak nem egy Suzuki jön. Dehogy nem. Ez viszont Japán. Tudnál nekem ide hozni, kérlek? Kösz. Ember. Jött. De. Meg fogunk süket. Addig, amíg te így videózol, keresek egy kutyát, jó? Ott van hátul. Szerintem ez nem fog, vagy nem tudom. De ahogy nem Hozzáírják, milyen típus, meg mi. Ja. Na. V8, előmelegítés. Ennyi. Hát az oké, hogy V8. Nem volt sok. Hát jó ez. Nem sok reményt fűzött ehhez, de kíváncsi vagyok, mit tud. A Dodge lámpái kemény. Az Dodge. A lámpái. Az Dodge. Autó. Jó, de a lámpái. Ja. Azt hiszed, hogy más lámpa van meg. De nem. Hála Isten, a felhőket gyakorlatnak. Amúgy ezek esőfelhők. Csak nehezen. Na mit mondanak a tudósok?
Az enyémes legyőzni, az kurva jól duró. Hát ez szerintem az utolsó lesz már. Lehet, de még ez sokáig tart, de még azt se tudják, hogy mi van. Ez már benzinéző van. Az jó. Hát? Bro, és ez olyan, mint a mi autónk, jó? Húzzál rá egy kettőt a izére. Nyomásba, aztán egy szétadod az egészet. Jön még. Majd ki tudja. Már megkezdődött a dikkelés. Ja, hogy ez nyitotta. Ja, jó. Még levegőt kell kapni, várjál. Én láttam, amikor lökés hullámjön kell. Hát ez ugyanúgy fog durulni, csak szabályzáson. Hallod? Szerintem a lökés hullámos fog nyerni. Kész. Az a Honda, az kurva szinten. Tókra láttam a lökés hullámot, tehát már. Ezért mondom az atombomba. Meg van írva, jó motor van benne. Azért azt hiszem. Hallod, ha megetted, akkor majd én is elkezdem, majd addig te videó.
Hát, majd mindjárt kijelződik, a csóróságjelző. Annyi bezzi jutott már kifogóba, hogy elég neki. Már kezemre meg. Figyelj meg, visszaseget, az autót! De az autót, te hülye! Gyere az oldalra! Ne az autót, te hülye! Hú, Skoda! Na, kíváncsi vagyok a Volkswagenre. Bolond póló. Azért már meg a kezem. Ha már nekem már meg a kezemem. Hát be van állva. Fiú, ebben is van egy turbonyomás. Na mi van? Lefull le. Hallod? Milyen márkájú volt, amiben az lök és villam? Honda Civic. Ja. A bolond japánok megcsinálták. Szerintem azt fog nyerni. Fix. Ha nem jön egy erősebb, akkor igen. Annál erősebb. Van. Jó. Csak kurva Ez is nehéz. elég erős volt, majdnem megsüketültem, kettő meg is süketültem, 3 konkrétan majdnem eldobott a lökés hullám, jó? Az brutál volt, bazd meg. Hája! Azt a kurva. Jöttek visszaátad olyan durraga, na jó! Hát akkor szerintem nem csak a rendőrség járna rám, Azt tuti. hanem meg én is fegyújtanám. Na, kézét behúztuk. Neki próbálgat, nem jön össze. Na, Ezt majd átküldöd. a Messengeren nem tudom, mert már 5 perces. Jó, akkor vágj le addig, hogy meglegyen a légnyomás a Honda Civic. Átküldöm neked Bluetooth-on majd. Ja, opsa. Az a lényeg, hogy az a Hondás az meglegyen. Tudom, ha az Zsolti vezetne, akkor nem csúszna. Ez szülye. Zsolti, hol vagy? Már remeg a kezem, nem vagy már. Már be van állva, kecibe. Annyi, hogy ugyanígy tolsz, csak 2 kézzel. Meg tudod fogni? Rakd bele ide a zsebembe. És annyi, hogy 2 kézzel így, és ne érjen bele az ujjad. Jó van, látom már, hogy ott van. De ez egy jó poén volt, nem? Azt nem tudom, hogy van. Kíváncsi leszek. Azért mondom, mert tudom, hogy van. Hát szerintem nem ez a Volkswagen fog nyerni. Ja, akkor meg tudok melegítni. Majd szabálydások szokott ugrani. Sajnos nem durok. Hát ez nem. Majd vagy az oktávja. Megalátok esély. Vagy elindulnak a helyetek. Már jövök vissza. Egy tízes kár, mennyire égettem le magam. Júj, ez szűj. Meg a V8 motorra. Vidd utána. Kösz. Azt hittem, az egy csapágyok. Az komoly. Elkapott az első. Persze, fogok még följebb.
Honda. Égettem le magam ki. Gondolom nyitott rendszer, és ez is. Habár nem lehetne, mert utcán nem mehet akkor. Ember, a légnyomást az olyan is süketültem, Ez mi a fasz? Milyen... Nem tudom. Igen, De érdekes, hogy a Honda az soknak tűnt, de olyan sok. nem olyan sok. Mi akkor mennyi, bazd meg, ha nem 100. Bro, az Jó, 100. megsüketültem. Azt mondta soknak tűnt, de nem olyan sok. Hát 150 biztos volt. Főleg ekkora légnyomással. Jön még. Nem. Kapcsolat, vagy megfordul. Hát, Állítsd. Jaj, megint a kedvenc kájfegyszerűs lennék, az én mondom. Bro, ki fog szakadni a dobhártyám. Nem fog, mert ez nem olyan izé. Azt a kurva ember. Hallott? Ebbe brutál ki. Bro, most jön a izé kájfegyszerűs. Bolond dízel. Nem, leszették.
neki baszta a patkának. Eldurrant a kereke. Ja. Videón látszott is.